Köszöntöm kedves nézőinket, Önök a heti TV hírműsorát látják. A kormány azt szeretné, hogy a magyarok saját maguk dönthessenek a jövőjüket meghatározó kérdésekben, és Brüsszel a bevándorlás területéhez hasonlóan ne folytathasson máshol is lopakodó jogalkotást, mondta Dömötör Csaba, a miniszterelnöki kabinetiroda parlamenti államtitkára. Meg kell védeni a rezsicsökkentést, a migrációs válság kezelésére meg kell erősíteni a jogi határzárat, nagyobb átláthatóságot kell biztosítani a külföldről pénzelt ügynökszervezetek esetében, emellett nemzeti hatáskörben kell tartani az adópolitikát és a munkahelyteremtést célzó eszközöket is. Fejtette ki Dömötör Csaba azokat a legfontosabb területeket, amelyekben a kormány Brüsszellel és a magyarországi ellenzéki pártokkal is kemény vitára számít a következő időszakban, írja a Magyar Idők. Jogerősen 400 000 forintos pénzbüntetésre ítélte Gergényi Péter, volt budapesti rendőrfőkapitányt hétfőn a fővárosi ítélőtábla a 2006-os őszi eseményekkel összefüggésben elkövetett katonai bűncselekmények vádjával magasrangú rendőrtisztek ellen indult büntetőperben. Az ügyészség a 2006. szeptember 18-án este a TV-székháznál, szeptember 19-én, 21-én és október 23-án Budapest utcáin történtek miatt előjárói intézkedés, illetve előjárói gondoskodás, továbbá felelősségre vonás elmulasztásával vádolt meg három rendőrtábornokot, Bene László akkori országos főkapitányt, Gergényi Pétert és Dobozi Józsefet, a rendészeti biztonsági szolgálat akkori vezetőjét, valamint tucatnyi rendőrtisztet és felfüggesztett szabadságvesztést vagy enyhébb szankciót indítványozott. Az ítélet hirdetést követően Gergényi Péter ügyvédje újságírók előtt azt mondta, a jogerős ítéletet természetesen tudomásul veszik és végrehajtják, de nem értenek egyet vele. Amikor megkapják az írásos indoklást, megvizsgálják a további jogorvoslat lehetőségét, írta a magyaridők.hu. 25 000 adag heroin találtak egy gyáli lakásban. A rendőrök egy gyáli lakásban közel 25 000 adag, összesen 5,8 kg heroin találtak, amelynek az utcai forgalmi értéke mintegy 70 millió forint, írja a rendőrség. K. István 52 éves délegyházai, M. Károly 40 éves és M. Károly Józsefné 63 éves gyáli lakos, valamint egy 48 éves szerb állampolgár ellen kábítószerkereskedelem miatt folyik nyomozás. A rendőrök a négy kábítószerkereskedőt gyanúsítottként hallgatták ki és őrizetbe vették. Ha a magyar kormány felfüggeszti az Európai Csalás Elleni Hivatal metró beruházásáról szóló jelentése miatt a mintegy 20 milliárd forint utalását, akkor a főváros nem fog utalni, közölte Budapest főpolgármestere hétfő reggel egy tévéműsorban. Tadlós István, a miniszterelnökség vezetője, Lázár János által elmondattakra reagálva, miszerint a négyes metróprojekthez az idén még 20 milliárd forintot kellene folyósítani a központi büdzséből Budapestnek, ám ennek a kifizetését felfüggesztik, úgy fogalmazott, nincs akkora baj túl azon, hogy kicsit kevesebb, mint 20 milliárd ez a pénz, de ha a magyar kormány felfüggeszti ennek az utalását, akkor mi sem fogunk tovább utalni. Vagyis likvid problémát nem valószínű, hogy a fővárosnak fog a dolog okozni. Lázár János egy interjúban a kifizetés felfüggesztéséről szólva kifejtette, amíg nincs pont az OLAF vizsgálat végén, és amíg nem tisztázódik a felelősség, addig az államháztartási törvény szerint Magyarország az adófizetők pénzét nem adhatja oda, miután az ügyben bűncselekmények sokasága valószínűsíthető. Tarlós István hétfőn felhívta a figyelmet arra, hogy egyelőre nincs olyan határozat, ami miatt visszafizetési kötelezettsége lenne az Európai Unió felé Budapestnek, illetve Magyarországnak. Ugyanakkor megjegyezte, hogy a kárenyhítés érdekében meg kell mindent tenni, írta az MTI. A Párbeszéd közös kampányt és demonstrációkat szervez május közepére a Nemzetközi Olimpiai Bizottság tagjainak budapesti terepszemléjére időzítve. Akcióikat az olimpia rendezésről szóló népszavazáshoz aláírásokat gyűjtő civil szervezetekkel és pártokkal közösen szeretnék megtartani. Tordai Bence úgy fogalmazott, ezzel a lépéssel szeretnék bevinni a végső csapást a budapesti olimpia tervének. Benyújtotta lemondását hétfő este a napok óta támadások és viták keresztüzében álló Michael Flynn, Donald Trump amerikai elnök nemzetbiztonsági tanácsadója. Megbízatását átmenetileg Keith Kellogg, a nemzetbiztonsági tanács kabinetfőnöke veszi át. Michael Flynn kevesebb, mint egy hónapig töltötte be ezt a posztot, és azt követően távozik, hogy nyilvánosságra került, félrevezette Mike Pence alelnököt és a Fehérház magasrangú tisztségviselőit a Washingtonban akkreditált orosz nagykövettel folytatott januári megbeszélései tartalmát illetően.
Megbízatását átmenetileg Keith Kellogg, a Nemzetbiztonsági Tanács kabinetfőnöke veszi át. A The Washington Post című lap és a CNN hírtelevízió névtelen forrásokra hivatkozva azt közölte, hogy az amerikai igazságügyi minisztérium már a múlt hónapban arra figyelmeztette Donald Trumpot, hogy nemzetbiztonsági tanácsadója Michael Flynn félrevezeti őt a washingtoni orosz nagykövettel folytatott beszélgetései tartalmát illetően, és Flynn potenciálisan sebezhető, az orosz politika bármikor megzsarolhatja őt. Yates azonban nem közölte, hogyan tett szert erre az információra. Sally Yates, Jeff Sessions igazságügyi miniszter kinevezéséig átmeneti ideig irányította a tárcát, de Trump elnök azonnali hatállyal felmentette, amikor kiderült, hogy a beutazást szigorító elnöki rendelet ellen lépett fel, és erre bíztatta a minisztérium munkatársait is, írja a hirado.hu. Marine Le Pen választására kényszeríteni azokat a francia állampolgárokat, akik Európán kívüli országoknak is állampolgárai, adta hírül az Arus Cheva. A Front National vezetője az egyik francia tévécsatornán egy elnökjelölti vita keretein belül beszélt terveiről. Arra a kérdésre, hogy Izraelre, valamint az országban jelentős létszámban élő zsidó közösségre is vonatkozna-e az intézkedés, Le Pen azt felelte, Izrael nem az Európai Unió tagja, és sosem tekintett magára aként. A politikus hozzátette, a lépés során az USA és észak-afrikai országok állampolgáraira is kiterjeszteni a korlátozást, ugyanakkor Oroszországra nem. A kétkamarás román parlament hétfői együttes ülésén kedvezően véleményezte Klaus Johannis államfő kezdeményezését, aki a korrupció ellenes harc folytatásáról és a köztisztviselők fedhetetlenségi követelményeiről akar kiírni népszavazást. A parlament egyhangúan fogadta el erről szóló határozatát. Jól lehet, a szociálliberális parlamenti többség korábbi nyilatkozataiban bírálta a jobboldali elnököt, amiért egy magától értetődő kérdésben veri 20 milliós eurós költségbe az országot, szerintük csak azért, hogy megcsappant népszerűségét javítsa. Feltehetően sújtó légrobbanást követően bányászok krekedtek a mélyben a Kína középső részén fekvő Hunan tartományban, közölték a helyi hatóságok. A bányában 29-en dolgoztak, 17 bányászt sikerült a mélyből épségben felhozni, egy ember megsérült. 8 ember meghalt, 3-an eltűntek, derült ki a munkabiztonsági hatóság tájékoztatásából. Gazdasági híreink. Kijött az Európai Bizottság téli gazdasági előjelzése, ami sokkal optimistább képet fest arról, hogy mi várható az unió gazdaságában, mint az előző előrejelzés. Az eurozónában 2017-re 1,6, 2018-ban pedig 1,8%-os növekedést vár a bizottság, az egész EU-ban pedig 1,8%-os átlagos növekedésre számíthatnak mindkét évben. Nem csak az Európai Bizottság, a magyar elemzők is jó évet jósolnak az országnak, bár arra is figyelmeztettek, hogy ez javarészt várhatóan egyszeri tételekből fog adódni, tartósan viszont nem fog 2-2,5% fölé menni a növekedés. Egyre nagyobb a munkaerőhiány a brit gazdaság azon szektoraiban, amelyek jelentős részben függnek a külföldi EU munkavállalóktól, és ennek elsődleges oka valószínűleg az, hogy a Brexit népszavazás óta folyamatosan csökken az uniós társállamokból munkavállalási céllal érkezők száma, áll a brit emberi erőforrás menedzserek legnagyobb szakmai szövetségének tanulmányában. Jelenleg 748 ezer csaknem rekordszámú munkahely betöltetlen a brit gazdaságban, mivel a cégek egyre nehezebben találnak megfelelő számú és képzettségű munkaerőt ezekre az állásokra. Sporthíreink. A Bologna magyar válogatott labdarúgója Nagy Ádám nyerte a 2016-os teljesítményéért a Magyar Aranylabda díjat. Az NV1.hu szakportál felkérésére ezúttal 7 kategóriában szavazhattak az újságírók, így az M4sport.hu szerkesztői is, akik rekordszámú voksal alakították ki a végeredményt. Az első helyezett 7, a második 5, a harmadik 3 pontot kapott. A díjat az NV1.hu alapítója és örökös főszerkesztője, az 5 évvel ezelőtt elhunyt Imre Mátyás 1998-ban hívta életre. A magyar teniszválogatott legyőzte Szlovákiát, és osztályozót játszhat a Davis Kupa világcsoportjáért. Elképesztő magyar bravúr, hiszen a sorozat 117 éves történetében csupán kétszer volt példa arra, hogy a miénk eljutottak a legjobbak közé. De az osztályozót is csak 4-szer sikerült kivívni. Davis Kupa euró-afrikai zónájának egyes csoportjában Magyarország 3-1-re legyőzte Szlovákiát, és ezzel tovább jutott. A pénteken kezdődő pozsonyi tornán Martin Klizan legyőzte Balázs Attillát,
majd Fucsovics Márton Andrej Martint. Szombaton aztán Fucsovics Balázs páros legyőzte a Krizan Martin párost, és így hatalmasat lépett a győzelem felé. Vasárnapra maradt Fucsovics a 159. a ranglistán. Köves Gábor kapitány csapata a világcsoport szeptemberi rájátszásában vesz részt 1995 óta először. Ott ellenfele a világcsoport első fordulójában alulmaradt egyik csapat lesz, és annak a csatának a győztese szerepelhet majd jövőre a 16-os mezőnyben. Időjárás. Ködös idő várható, de napközben már nem megy fagypont alá a hőmérő higanyszála, de derült és borult tájak egyaránt lesznek, az éjszaka képződő ködfoltok fokozatosan zsugorodnak, délkeleten keleten maradnak meg legtovább. A ködös vidékeken húszállingózás, únos szitálás előfordulhat, többnyire mérsékelt marad a szél. A legmagasabb nappali hőmérséklet többnyire plusz 2 és plusz 8 fok között, a tartósabban ködös tájakon 0 fok körül valószínű. Késő estére mínusz 1, mínusz 6 fokra hűl le a levegő. Híreinkről bővebb információt a www.broyerpress.com, illetve a hetitv.com oldalakon olvashatnak. Én köszönöm figyelmüket, a viszontlátásra!